Az olasz formatervezők mindig is tudtak, hogyan dobogtassák meg a motorrajongók szívét. A Ducati 999 mégis egy kicsit megosztóra sikerült. Csúnyának egyáltalán nem mondanám, de nincs meg az a kecses letisztult forma, ami az előtt modellt jellemezte. Massimo Tamburini magasra helyezte a lécet a 916 formatervével, amihez csak nem 10 évig hozzá sem mertek nyúlni a Ducatinál. Épp ezért számított az új forma szinte szentségtörésnek néha a nyelvakult fanatikus szemében, de ugyanennyien talán meg is kedvelték a szokatlan vonalakat. Megbocsáthatatlannak tűnhet az egyoldalú hátsó lengőkar elhagyása, ha így is rengeteg tetszetős és újszerű megoldást találunk a gépen. A dizájn összességében agresszivitást és sportosságot sugall. Az idomok alatt egy literes L2-es erőforrás lapul, amiben desmodromikus szerepek dolgoznak, sőt, itt még megtalálható az új modelleken már elhagyott száraz kuplung is. Sokakat váratlanul érhet a száraz kuplung hangja, ám számos rajongó számára ez hozzátartozik az igazi Ducati érzéshez. A motorzai így amolyan olaszos lett, a kuplung csörgése és a szelepek csattogása teljesen kultúrátlan járást eredményeznek. ...140 lóerő és 109 Nm forgatónyomaték. Ezek a számok ma már nem hangzanak túl soknak, mégis meglepően jól tolják a 186 kg száraz súlyú gépezetet. Például a Szlovákia Ring célegyenesében egy gyári példányt utcai gumikon 243 km/h-ig. A teljesítményleadás kiváló, a forgatónyomaték és a motorfék pedig meglepően erőteljes, de még jól kontrollálható. A teljesítmény szinte lineárisan érkezik egészen 10 000-es fordulatszámig, ahol ne vár 4 hengereshez illő tűzijátékot, bár tény, hogy 2 hengereshez képest szeret pörögni. Az üléspozíció nagyon sportos. Tényleg úgy érezzük, hogy egy Superbike versenymotor nyergében ülünk. A szivacs lapos és kemény, egyértelmű, hogy a minél könnyebb testsúly áthelyezésre, nem pedig túrázásra lett tervezve. Ami pedig az utcán átok, az a versenypályán áldás lehet. Hihetetlenül könnyen kanyarodik a gép, csak rá gondolunk, és már félig lógunk is le a motorról. A 999 rendkívül keskenyre sikerült, szinte mai szemmel sem tűnik ezresnek, pedig már több mint 10 éves. A keskeny kialakításért a tank is felelős, ami csupán 15,5 literes, ami a 6,5-7 literes fogyasztással számolva 250 km alatti hatótávra elég. A műszerfal nagyon informatív és könnyen leolvasható. A köridőmérő mellett olyan plusz információkat is közöl velünk, mint a levegő hőmérséklete és a pillanatnyi fogyasztás. Rendkívüli merevséget biztosít a gyártó tradicionális térhálós acélcsőváza, amihez remekül passzol a sportosan hangolt Showa felfüggesztés. Persze az SR verziókhoz öhlényrendszer jár, de a Showa elemek is helytállnak minden körülmények közt, és teljesen magunkra szabhatjuk a beállításait. A fékerőről van szó, a tripla 9-es magasan az elvárások felett teljesít. A fékeket természetesen a Brembo szállítja, és ha bár elől nem találunk radiális nyergeket, a rendszer meglepően erős és jól adagolható, ami a radiális felső főfékhengernek is köszönhető. Összességében a 999 nem is lóg ki annyira a Ducati Superbike-ok közül, mint azt sokan elsőre hitték. A tripla 9-es egy igazi személyiség, ugyanúgy megszemélyesíti a gyártó filozófiáját, mint bármelyik másik modellük.
A versenysikerek avatlan is korábban jöttek, és utcán is felemelő élmény vele motorozni, ha csak nem a városban szeretnéd használni. Az áram hamar elfogadható szintre csökkent, és ha bár a szervizdíjak magasabbak lehetnek egy japán riválisénál, nem egy fenntarthatatlan kirakat motorról beszélünk.